volna nekik, ezt együtt meg már nem adjuk! Nem adunk semmit! Bassza meg! Lezárva van! Hát ezek rövid műszakosok voltak, fa! Leplakátoljuk! Hát akkor így járhatunk! Na, hát a Sopronban most megúszta, de nem olyan nagy probléma ez. Hamarosan évfordulónk lesz a Sopronbankkal, majd akkor Budapesten bepótoljuk. Augusztus 6-án, ugye 6-a? Augusztus 6-án lesz 2 éve, hogy amikor még tudatlanok voltunk és megegyeztünk volna ezekkel a mocskokkal, akkor adjuk az egyik házunkat, és a másik a miénk, és elfelejtjük a hitelt, akkor üvöltöztek velünk Sopronba, a központjunkba, jogászok, és mi akkor megmondtuk nekik, hogy akkor egyik sem lesz az övéké, és nem is fizetünk egy fillért se, sem kártérítést kell, hogy fizessenek. Hát itt tartunk most, ezek most éppen itt megúszták, de jó kicsesztek a többiekkel, ha meg így oda fogunk érni. Sopronban, aki jobban átverte az ügyfeleket, mint bárki más, egyébként keresem a Sopronban károsultakat, ha lesz egy kis idő, megcsinálom az oldalt is, és várok mindenkit, aki Sopronban krájt a látvel, ugyanis a Sopronban teljesen másképp támadható, mint a többi bank, viszont jobban. Sokkal inkább falhoz lehet őket állítani, mint bármelyiket, hiszen olyan kutaszerződést írt az, amiben egyértelmes szó nincs, amit ne cáfolnának meg később. És a következő, amikor pedig a bírósági ítéletekre vagy a keresetekre reagálnak, aztán meg még azt is megcsáfolják, amit előtte mondtam. Tehát témát viszonylag könnyen el lehet velük bánni, tehát én azt kérem, hogy mindenki, aki Sopronbankos, az keressen meg, mert ebből közösen ki tudunk hozni egy jó nagy bulit. Sopronbanknak vége Magyarországon, Burgenlandot csatolták el, aztán Sopront is el akarták venni, de a soproni hősök ezt megakadályozták annak idején. Nézzétek csak meg a történelembe, most pedig Magyarország, magyar emberek fogják megakadályozni, hogy a bankok elvegyék az országunkat, a földjeinket és a házainkat. Tehát Magyarország a magyaroké, és akiknek ez nem tetszik, az húzzon el a bűzbülös picsába! Az igazi elégtétel akkor van, amikor saját kezeddel tehetett föl a bankra. Tehát amikor más csinálja, az nem olyan, az nem esik jó. Hát most ugyanez, amikor a szomszéd jön, és emellett az nem esik olyan jó, mint amikor te csinálod. Sokkal jobb, lassú, szép, hogy tedd föl, rak föl, ragasztad, adjál neki. És itt hadd ragadjam meg az alkalmat, hogy ismételten elmondjam a Sopronbanknak, úgy is figyelik, hallgatják. Nagyon szépen köszönjük neki Tóka Lászlót és családját természetesen. Ugyanis, hogyha nem lettek volna annyira véres szájba, nem lett volna nekik annyira uzsora kamatra igényük. Nem akarták volna Laciék mindkét házát elvenni, földön futóvá tenni őket, és megelégeltek volna egy darab gyönyörű szép, nem tudom, 140 négyzetméteres családi házat tökölön, ami elég sok milliót ér. Ők már elég sokkal le is fizettek a törlesztő részletből. Hogyha nem lettek volna ennyire véres szájok, akkor lehet, hogy megegyeztek volna, egy lakást nem vittek volna, a másik maradt volna Laciéké nyugodtan élhetett volna a családjával. De akkor nem lett volna nekünk tókolászó, és nem lett volna, nem adom a házam mozgalom, és nem lett volna sok ember csillagoltatása megakadályozva, és nem lett volna sok-sok ember tájékoztatva arról, hogy bizonyos átvertek minket a bankok, nem csak a Sopronban, hanem más bankok is. És így ezáltal én írásban már megköszöntöm a Sopronbanknak, írtam nekik egy nagyon szép levelet, hogy köszönöm szépen Tóka Lászlót, úgyhogy aki tudja, tegye meg, köszönje meg a Sopronbanknak. Az ő kapcsolatuk hozta ezt létre, az ő kapcsolatuk miatt vagyunk most itt, és hál' Istennek nagyon sok ember. A Ferdinándék is olyan bátran ragasztják a plakátokat, szerintem, igaz Ferdinánd, olyan bátran ragasztod a plakátot, mint a buzat.
Nem is nézi, de úgy benne van, annyira benne van. Ferdinánd, ugye mondom, hogy milyen szépen és jól csinálod. Nagyon jó. A dolga is fejék ilyen már egy kicsit, hogy ott kicsit oda van. Nem hagyom. Ez talán a támogatott megkontrolni. Ferdinánd, milyen jól az adott. Kellemes, jó érzés. A saját bankját meggyalázni. 11-es kalapács ütésen közöttén törik az a kő. 11-es kalapács ütésen előrébb vagyunk. Hát a bocskok! Nektek olyan, hogy Alig várták, hogy fékettő legyen. Szerintem fékettőkor ott állt, hogy lehetszom a társadalmat. Itt vannak! Itt vannak! Hát kérem ide azt! Remélhetőleg. Hát vajon lesz-e itt kimenekítés, mint a cipangnál? Hogy hozzák a biztonsági szakembereket, és ott menekítik ki. Lehet, hogy most tudok, hogy van a szarba. Lehet. A mai programnak lőttek. Pedig még koti meccsik. Csak a Fidesz azt mondta. Na, ti meg hol voltatok? Aki másnak vermetás! Innen valahogy kiszalad! Előbb még itt ül!
Ez ugye elbújt az asztalon. Egy patkány. Figyelj, Laci, a rendőrök elfogtak, látod? Elfogtak. Ott vannak, jöttek a Rafi után. Ja, bújtálnak már, ők is bújtálnak. Ki csak már beleütetni? Nem tudom. Igen, előfordulhat, hogy Valhács. Igen, beengedjük. És van hát sok riára tartani? Sokan van? Sokan van. Jó. Gyere csatlakozz hozzánk! A vincéli ügyes, hogy ott maradt neki. Gyere! Gyere! Gyere át! Gyere át! Gyere vissza! Gyere át! Gyere át! Húzza magad! Gyere át! Húvá viszed azt a szaros deszkát? A következő akció péntek el lesz, szerintem, és ezek úgy be fognak szarni majd a rendőrséget, így tuti biztos, ezek nagyon beszarnak. Persze, jönnek a többiek is. Aha. Mindig azt mondják, hogy jaj, de kevesszel vannak, nem baj, a többiek meg otthon szurkolnak, de majd jönnek estének ilyenek. Amikor egyedül voltam, akkor is ugye három rendőr vigyázott rám, egyedül voltam az unikedőknél lenni, és akkor azt mondja a rendőr, hogy egyedül lesz. De hogy mondom, majd fölébrednek, majd jönnek, meg minden lesz. Jöttek a járókelők, péntek volt, és mondtam nekik, hogy nézzék, hogy ilyen sikem van. Tudod, semmi Évi, menj át és hozd át! Minden meg az is lehet. Hozd át! Mi a szorulásod van? Évike, Kell, hogy legyen egy hátsó bejárat.
Akkor elmentek ott is. Igen, ott balra azokon az ajtókon. Biztos kimentek. Van a hátsó kijárata. Jön a srác, azt mondja, ezen nincs hitel. Gyere inkább, betörjük! Gyere, betörjük, mi is betörjük, gyere! No, hát akkor menjünk tovább menjünk. Szerintem, mert nehogy elmaradjunk a többieknél. Laci, várjuk meg az évidőn beszélt a srácsal. Ja. 1 óra, jó, akkor mégis van. Parasodik a levegő! Parasodik a levegő! Gyere! Menjünk, gyertek! De nem, mi megkerüljük!